tudok róla. Még tölt nagyon. Igen. Jézusom. Csá, amúgy. Ó, de hogy te itt vagy. Ládd abban mi volt? Kinyitottad már? Most. Bassza. Dick mennyi fa. Te unatkoztál? Aha, kivágtam a minél spannoltam fel. Ja, hogy te ilyen nagy fan spawnoltál. Uh, Várjál. Mi vagyok női karakterrel? Mi a fasz? Az komoly. Az jó kis csapatmunka. Én is néztem. Azt a kurva. De amúgy neked itt van facsákánya, izéba. Ládába. Ja, jó. Uh, Merre induljunk? Jézus. Aha, ez oda, faszom. Na, szerintem merre menjünk? Úristen. Ebből a spruce-ból ki. Hal... Szerintem. Na, közel van a csákány. Az mi a fasz? Mit csinál? Nagyon közel van a csákány. Ja, mert a nézetet állítsd át. Jézusom. Ja, tényleg. Látószög. Aha. Oh, na jó. Én nekem a GUI 2-esen van. Az nekem is. Fényerő maxos, az fontos. Dinamikus Hát, fényerők, az kell. Hát, ja. Ennyi. ilyen kelpet vegyünk, vagy jó, hogy mit vigyünk már. Ja, tényleg, mert az kell majd későbbre. De egy abból elég amúgy. Nem, ha nem. Hoztam belőle. Itt van izén. Új, Erre. Réz az kell. Hoppá. ja. Úgy tudsz mindent kiütni, ore harvest-tel, hogyha shiftelsz. Ja, azt már tudom. Megnézem, lejjebb van-e valami még. Esetleg. 21 rész van. Ez az jó. Ja. És pedig... A sponttól mennyire akarunk elmenni? Itt van vas, találtam vasat. Találtam vasat. Jó, nice. Én nem igazán szeretném. Elmenni? Hát ja, de innen a spruce-ból ki. Mert szerintem Itt van, felesleges. itt van vas, nézd. Meg lapis is. Ja. Éppen itt csinálok egy ilyen lyukat. Hát figyelj, lefotózom ezt a izét, aztán, ja. Raksz egy barkács asztalt, és akkor csinálok csákányt. Vagy már van? Ja, van már csákányod? Aha. Ó, fasza. Királyság. Nem világít a kezembe a fákja. Miért nem? Tessék, ott van a izé. De maradhat nálad, mert még úgy Nem csak úgy. egy van. De a térképen mik azok a mikulások? Én nem tudom. Érdekes. Hoppá. Várjál, ott. Jézusom. Én már itt vagyok a vasnál, csak azért mondom. Na jó vagy. Azt a kurva, Jó. micsoda XP szerzés. Hoppá.
Te most nézed? Ja, jó. Nem, akkor jó. Akkor ezt én elveszem. Nyugodtan. Még nem menjünk ki, mert hogy nagyon éjszakan. Tehát, hogy amúgy lemeltünk bányászni, hogyha gondolod, mit van amúgy? Kölcsákány, Az jó. meg egy vacsam. És egyel beljebb már amúgy mehetünk is. Hopp, találtam szemet. Fasza. Mi nem világít a fákja, vagy neked világít? Ma van sötét van. Ja, világít már. Akkor Nem tudom, én itt le... kapcsolok egy shadert. Shader? Mhm. What? Van olyanod? Na van persze. Az fasza. Egy kicsit kitágítom a likat. Mert akkor Egy- oda be. Csinálok egy csákányt én is. Uh, Craftolsz mm, kemencét. És akkor csinálok, és akkor süssük már ki a rezet, ami van. Ósten. Tessék, raktam. A szín Jó. az nálad van. És akkor elvileg kijön mind a kettőnknek egy-egy melvért meg gatya. Hát ja. Elvileg, ja. És akkor az így tök jó lesz. Jaj, bocsánat, jaj, nem azt akartam. Nem, vissza. Jó, van, nem baj. Um, És itt van másodlagos kéz is. ja, használom is. Tényleg kiveszem a izét. És így berakom. Jó lenne. Ja, Milyen kontot? Nagyon több. Na, most. most éppen leások. Mert azzal is haladni kell, találjunk dolgokat. Ennyi. Jó. Csak arra mondtam, hogy most már be van kapcsolva a shader. Jézusom. Azért a térkép az elég jelentős. Na, na. Ja. Itt a rész. Vedd fel. Jó. Meg maradt még 5. Mit csináljak belőle? Nem tudom, csinálj magadnak valamit. Mm. Mm. Hoppá. Találtam meg úgyhogy... Rezet? Ja. Na, király.
Még 28 szarsz, tehát azt ki is lehet égetni. Ó, király. Ja, te is meguntad a sódert. Ja. Inkább elfordultam. Mm. Várjál, állj meg, akkor itt én jövök, ott ma lettad. Jó. De most te mi vagy ott? Ment, hogy... Ja, tudom. Ó, találtam még vasat is. Királyság. Van fákjad? Nincs. Amúgy ezeket sok van. Nekem sincs, várja, felmegyek a szenér. Nehogy beszpónoljanak ide. Ja. Mm. Oh! De hogy... Faszom. Várjál, nem menjél, várjál. Viszem fel a vasat, kiégettem. 16. Aztán Miért csináltam egy 12 kart? Jézusom. Amit látszott az ajtó mellett, az a roof. Az a, lesz a majd a tető. Tudom. Tök jól néz ki. Amúgy ezt még lépcsőnek is lehet használni. Igen? Aha. Hm. Hát van még a furniture is ebből. Sok minden van, ami hát a díszítésük az a Premier, az első osztályú. Most vagyunk Csinál. mínusz 44-en? 31-en. Ja, ó, ott akkor megyünk még lefele, tehát hogy ez így nagyon magasan vagyunk még. Mondjuk a szén meg a vas, az minél feljebb van, annál jobb. A vas. Ja. A 19, se is tört a csákányom. Fönt már rég a vas, ha Mm. fölmész, Azt is akkor belerakom. jó, akkor csinálsz kettő... Csákányt? Ja. Meg megcsinálom, Kettőt. meg megcsinálom a felszerelést is, mint a részből. Jó, napsa. Ó, ma amúgy nappal van, ki is mehetünk, akár. Hát akkor menjünk ki. Nézzünk valami kis kis Ö, helyet a éljük. háznak. Várjál. Mert amúgy akkor ezt én elmentem. Hogy... hát most nem fogom elmenteni. Akartam mondani, hogy akkor amúgy majd ide visszajöhetünk, de hát úgyis fogunk találni bányát. Hát itt hagyhatunk mindent amúgy, és ezt így felírtam. Ja, jó, most akkor menjünk. Mindjárt csak várj, akkor neked mit nincs amúgy felszerelésbe? Mert hogy a ruhába? Igen. Hát ugye a nadrág van, meg a cipőkkel. Tehát nadrág meg cipő kell. Igen, igen. Jó.
Nem tudom, hogy találtad-e itt a izért, hogy bázis. Uh, Térképen elvileg. nem tudom. Hol vagy? Hát itt kéne, hogy mutassa. Hát elvileg mutatja, de ne menj el. Várj, itt van. Várjál. Egyik, másik, egyik és másik. Ez. Szívesen. Ez. Na. Hol a... Nincs is sisakod? Nincs. De nem is kell. Hát, pedig azt hittem, hogy van. Kösz, amúgy. Köszönöm. Ezt én lerakom. Ez nem kell, de viszont viszek ezért. Azért nem viszek, de egy kis kály mindig el tud jönni. Lerakom a kart, ha már csináltam. Ja. Nagy belzsipont tartjuk. Ezt a térképet én hogy nyitom meg, mivel? Jével. Igen. És ott fogsz. Aha. Jézusom, itt pattog mindenki. Azt a... Igen, te azt zárd be az eszközt, Aha. és akkor is. Aha, én nem látom, várj. Én csinál... Ja, mert akkor neked is be kell jelölni. Aha, és akkor... Jobb klik. És akkor itt tudod a színét is állítani. Megvan. Igen, és akkor bázis. Mert hogy... kezdőhely. Bázis. És akkor be tudod állítani, hogy ház, logót. Milyen szín legyen? És Piros. én narancsárgát állítottam neki. Jó van. És akkor mentés. Kezdő. Látom. Király. Ja. Kéne viszont kaja. Ja. Ott van ilyen cseré. Majdnem lebasztottam. Ja, igen. Kicsit. Csipeled. Tölti a bajomokat. Igen. Nem baj az? Hadd töltse, az a dolga. Persze. Fű, van itt van. Hát van, de hogy én hogy találom ezt a Proust. Vagy a Proust. Fekete farkas, úristen. Meg narancs, meg róka. Ja. Jó. Igen. Megmentenek, minden. Megmentettem a rókát. Te hol vagy? Most rámegy az összes farkas, nem? Onnan érzem, hogy van egy kis FPS drop, amikor kiütök érceket, és akkor kétszer kell kiüssem. Ja, igen. Jó, nem baj, most annyi baj legyen. Persze. Hát ez egy 2 szén volt, mondjuk az nem baj. Nem hát. Még ezek kellenek a méhészetbe, majd. Én méhészetet fogok vezetni, csak szólok. Jó, nyugodtan. Ott előttünk van cukornád. Meg bárány. Bárány. Ne vágd le. Van ollóm. Ja, jó. Most craftoltam. Akkor jó. És akkor egyből fixen 3 jön. Ja. Fekete. Még én most magukat gyűjtök inkább. Jó, az is jó. Hát még nem annyira nagyon. Mi a... De gyors lesz. Na, Szürke bárányból csak 2 jött. hát ja, megesik. De már meg ki is nőtt az. Ott a feketének is. Megvan. Már Van megvan. egy fekete. Tudom, már megvan. Ja.
Nem tudom, már menjünk, mert amúgy Um, innentől most már amúgy jó volt jön. az a... Ugye, itt van tök. Nem, kivághatsz egyet. Azt figyeld! Ez micsoda? Nem tudom, üssük már ki. Ez irányoszlop. What? Aha, Aha, és ide tudsz teleportálni, szerintem. aktivált irányító oszlop. Aha, igen. Ö, Akkor ezt most csak el. király. Akkor bemaradt a Jaj. Waystone mod? Aha, igen. Le akarunk menni a bányába? Még egy kicsit éhes vagyok ahhoz, hogy lemenjünk, szóval. Ja, meg vannak skeletonok is, tehát hogy nem Várjál. szeretnék. Igen, hagytak. Ja, igen, mert gondoltam, jól fog jönni, és tényleg. Hallod, ez csak spruce. Fúj. Ja, látom. Szóval menjünk vissza a bázisra, azt meg itt... Ott vagy Nether portál. Nálad. Hol? Ott bemész a térképre, és ott jobbra fel, ott van egy portál. Ja, tényleg. Azt nem is mutatta. Menjünk oda. Amúgy szerintem ez lehet egy farm skeleton spawner, nem farm. Amúgy lehet. De majd az lesz belőle. Hát, innen látom. Én nem megyek el odáig akkor. Jó, akkor majd én eljövök. Úgyis ma mindjárt ott vagy. Van Ja. egy obsidian, egy iránykő. Fasza. Az jó. Hát, ja. Az most még úgy is drága. Mm. Hát azt kéne, hogy visszamenni a bázisra. Meg 2 aranyblokk. Az nagyon jó. Ja, ja. Csinálunk Majdnem 2. működő. Igen? Ja. Szóval csinálunk Kell, igen, mondjad. 2 csónakot, azt megyünk a vízzel valahova, A messzire. pecsába. Azaz, Ja. add meg neki. Megyünk a pecsába. Ez nem volt semmi. Érdekes. Jó van, én meg szedtem ilyen izét, hát a golemhez kell. Ugye? Én meg szeretném kiállítani a golemet. Hoppá, találtam még vasat, akkor azt elhozom. Hozzad csak már esteledik. Jó van. A, Most nem miért kellett verni ma? Mert tudsz a bázishoz akar teleportálni innen. igen. Örcön. Mit találtam! Van itt Na mit Ö. találtál? nem tudom, gyere ide. Van itt sóder. Ez nagyon különleges blokkok. Úristen. Na mit speed flash-elgetsz már megint? Hát gyere ide, azt itt vannak itt ilyen dolgok. Gyere, itt van. Hát jó van, én leugrok, lehet, hogy meghal. Ez egy régészeti hely, te fasz. Igen? Hát, legalábbis az lenne. Ja. Ja? No jó. Ide kéne az a csizelt és ezeket a furcsa izékat. Na jó, nem megyek vissza a bázishoz. Hoppá, Dik. akkor én ilyen A fogom fasz. mozdulni. Várjál, hogy kell? Hogy tudok teleportálgatni? Mi a Jobb klik, teleport. Ó, hoztam egy földet, de jó nekem. a szerkesztés? Mancson?
Nem mondom, hogy tucaljunk fel, csinálok 2 izét, csónakot. Aha, én nem tudok teleportálgatni. De mindjárt visszamegyek. Jé, jobb klik, és a teleport. De mondom, nem tudok. Fordulópontok. Advanced, tehát delete. Nem, így azt meg. Tehát nem tudok, tehát hogy... Hát akkor nem tudom. Na, csináltam 2 csónakot. Na jó, mindjárt visszamegyek. Remélem fogok megdegleni, mert Csak nem. nem fogok. Van 14 vas. Üsd, még meleg. Ja, Azt a mindenit. Micsoda achievement. ja. Akkor Igen, Jézusom. Itt van egy lávatom amúgy. Na. hozzá te is valamit. Majd Ja, persze. abban kérni kell. És azt a nethereket én itt hagyom a faszomban, nem kell. Jó, de még aludhatunk, van nálam gyapjú, szóval miért csinálok el? Ja. Tehát nem éjszaka induljunk el. Az így Nem érne. nem tudom. Megesznek a cápák. Hozom ott sajna. A Roofing Hammer. És tényleg bent van a Hammer mód. Örülök neki. Igen. White Rain Gut. Mi kell, a fekete vagy a szürke vágy? Ez szőrkágy jöhet. Tessék. Na menj arra egy picit, hogy lesz. Én itt csak Én a friss levegőbe. hova. Ugye rámuglik egy creeper, azt megdöglök. És tényleg. Jó. Azt a 12 kart meg elhozom. Minek? Ez nem vicces játék. Az az. Töm. Lalikát hozod? Vagy ő itt marad? Áthozom, ja, mindjárt. Azt a minden, 2 aranyásunk van. Igen. Mm. Van nálad még ilyen szeder? Van, 29. Hát akkor nem kell. Szegény Lalika. Hát vagy lesz másik. Várjál. Jaj, tényleg visszamegyünk tovább. Ja, Ah. várja, van nálam Mi? ott van. Nem tudom lerakni. Nem tudom felvenni se. Tele vagyok. Ott. Lerakod? Tehát nem mondom, nincs hely nálam. Ja. Hogyne. Ott van. Kösz. Azt menjünk is le hírével. Mondta, hogy én küldtelek. Menj a picsába. Azaz. Ha várja. Minden menjünk. Menjünk. 2 HP-n van, tehát menjünk. Van kajád? Nincs. Akkor gyere már ide. De ott van egy kis sziget, majd ott maradunk. Jó. Itt Akkor a volt- fele bogyót odaadom, mert abban kéne hagyni legalább egyet. Tessék le? Mondjuk ezt ne hagyjál minek. Jaj. Hát kajának. Jaj. Ja. Ha esetleg nem lenne homok, ahova megyünk. Az, igen. Elhozom. Várjál, tessék. Én meg én szortírozok, hogy mi kell és mi nem. Mondjuk ezt nem kell, Ja, ezt jó. nem kell, ezt nem kell. Ezt nem kell, ezt nem kell, ezt nem kell. Jó van. Én elmegyek addig erre.
Nézek a puskáját. Hogy Uh, terülhellem ezt a Spruce-t. Amúgy tudja a játék. Ugye pont azért dobja ezt a szart. nekem nincs vele bajom. Van kiégetlen... Rezed. Van, 58. Ó, akkor adok még 3-at. És akkor... Na mindjárt. Csak nem vagy itt. Igen. Mondjuk oda biztos. Nem kell, maradjál. Mindjárt vagyok. Már mindegy, mert már itt vagyok melletted. Ja, gyere. Uh, nem így gondoltam. Sorry. Nem baj. Na, lett egy sor az inventorimba. Ez se kell. Van nálam egy kenyér. Honnan van nálam egy kenyér? Gondolom izéból. A... Nedőr. Ja, lehet volna. Ja, igen. Jó van, én elmentem arra. Menjünk arra. Van kelped? Van. Jó. Aha. Ott bejebb jó. Júj. Ott bejebb jobb. Látod a felvilágosodást? Aha. És ott van az a gyönyörű. Igen. Na. Akkor. Sziasztok! Micsoda élő lények, úristen. Hát, de amúgy tényleg. A fenséges teremtmények. Na jó, van ez Na. a 4 homok, nem te. Te merre vagy? Találtam bányát. Bánya. Jézusom, nagyon mélyre megy. Tetszik. Találtam ellenséges mobot. Vagy inkább ő talált meg engem. Nem, mert a falon túl van, ezért én találtam meg. Ez kérdés. Találtam bogyót még. Na jó vagy. Gyere vissza, most éppen házat keresünk, nem legelészünk. Én? Hát, ja. Ja. Nem is én. Éppen várjál. Házat, de azt nem találni kell, azt építeni kell. Hát de találjunk egy alkos helyet. Helyet? Hát ja. Jogos. Szóval zsarsak tovább testvérem. De ma a pincét megtaláltam. Ott vannak zümik. Mutatja, itt a zümi. Mutatja. Hol? Tényleg látom. Amúgy folyóra is építkezhetünk. Szia zümi. Amúgy. Most dobtam a virágot. Nálam van. Szia zümi, tetszik. Itt a kaptára, nézd. Gyere itt a kaptálak, te bolond. Ott a kaptálak, itt van lent. Digagamba. Gamba, te vagy már a Gamba. Ott is van zümi. Persze. Hát, mert 3-an megvannak. Ó, nem. Több van. Várjál. Itt van ez. Ja, azok a halak. Amúgy a... Várj, éppenségben akarom jelölni, hogy itt az zömi. Nyugodtan. Forduló pont. Méhek. Egyértelmű sárga. Tubnit. Bejrottam, látunk. Mindjárt csak éppen szenet szedek. A víz alatt. Jó, én
itt lávatavat befedek, mert nem szeretném, hogy felégjen az erdő. Megfulladok. Nem fogsz. Bazd meg. Ja? Ja, hogy itt vagy? De nincsenek tudcaid. Hát megmaradt egy kevés, ami kidroppolódott. Mi maradt meg? Mi van? Hát nem sok minden maradt meg. De miért nem csinálunk fél lapot amúgy? Már nem kell. Nem Várj. vettem észre, hogy nincsen kajám. Ja. Várjál? Ne csinálj semmit? Várj. Aha. Várjál. Hát végül is maradtak nálam cuccok, tehát hogy meg vagyok amúgy. Tessék. Adjak fát. Nem, most tettem, Neked nincs is ízéd, akkor ágyad. Vagy van? de az van, az megmaradt. Jó. Es már ki a helyedről, tehát. Na, ezt az almát akarom. Na, megvan. Ó, látom. Nem tudom, hova építkezzünk. Nem tudom, mindegy. Uh, Te hibát tucuka. Na, Dika tutu. hát. Menjünk szerintem egy picit még kiebb, mert ott, már ott van egy tisztás, ahogy látom. Aha. Tényleg. De valami kajaforrást ki kéne találni, mert alig van kajám. Hoppá. Az igen. Szóval. Ezt a tisztást remélem nagyon szuper. Ó, tökéletes. Jó lesz? Ennél jobbat nem is kell kívánni. Itt van a bánya mellette. Remélem bánya. Igen. Bár nagyon elszaladtál. Hát egy kis lók, de amúgy jobb lesz. Nem, itt van az, szóval túlságosan rosszul nézni. Rossz az aurája. Miért? Nem tudom. Pedig van nem ott tetszik. két tehén. Jobbra van hegy, hogy látom, havas. Nem. Nem, nekem ez a bánya nem tetszik. Na, már le is estem, tehát főleg nem tetszik ez a bánya. Hol vagy? Hát mit tudom én, valami bányába beestem véletlenül. Jöjj mögöttem? Ja? Hát ja, szóval. Hát itt beljebb, tudod, mit tudom én. Itt akkor a tehén. Hát akkor a tehenek vele amúgy eljöhetünk. Ezt a kettő tehenet már be is lehetne fogni akkor. Ja. Még bárányok is jó van. Itt van alattam egy creeper, ez az, remélem felrobbanok. De remélem azok a bárányok hallgatnak. Hát megkérdeztem tőle, hogy bejönnek ebbe. Az igen. Hát ja, eltűnt a vascsarka, vagyis ugye a vaskardom. Nem tudok adni sajnos, csak egyetlen, egy vasat. Baj, mindjárt. Ott a méhecskéd. Ott is vannak méhecskék. Igen.
Tehát ide költözünk melléjük. Itt. Itt lesz. Itt ez jó lesz nekik. Ha nem, akkor is. Ott van egy templom, hülye mellettünk. Hol? Érdekesítsél. Hát Ah, dehogy nem. te vagy látom. Vagy ez csak egy struktúra? Az, amit betettünk? Jó, hogy betölt. Itt is van egy waystone. Ó, akkor ez jó. Véletlenül se lopok már, de hogy is, semmi ilyesmi. Te látod a Waystone-t amúgy, amit letettem a zsördöm abba? Nem. De idegesítsél. Akkor gyere már ide te is, azt te is aktivál már be. Látod? Várjál csak eszek. Ah. Most ennek mi baja van? Hol van? Ja, ott van. Nem, nekem is rá kell nyomni. De Ott most... van. Király. Most már látom, aha. Aha, és most majd zölden világít. De, ja. Ezek Ja! tudsz izélni, teleportálni, te is. Ja. Igen. Na, nice. Itt is van a faluba egy. Igen? Meg átnevezem falura. Aha, Király, akkor oda megyek. falu. Ja, ezt nekem kell, ezt nekem is aktiválnom kell. Ja, Morsodóre. Várjál. Na, várjál, lerakom a bogyókat, termeljenek addig. Falu. Igen, várjál. Év. Na. Ja, megvan. Itt nézzük. Jaj. Ez egy jó. Kevés. Faluval rendelkező falu. Tök jó. Na most megyek oda. Szuper. Még aktiválom azt a Waystone-t. Az jó lesz. És itt van fönt egy izé is. Ó, itt van fönt egy... Na, nem az. Amire Falu, gondoltam. király. Hát ja, megvan. Lámpás. Vas. Ezt a kohót én elviszem, csókolom, tisztelettel. Nyugodtan. 2 vas. Pia, van nálam 17 vas. No jó. Ja. Hoppa, kőfaragó. Az csak ide. Már mentem is. Vigyed. Viszont meg a látásra. Neked adom. Már elhoztam. Van 2 coca. Az jó, viszont. Jó van, viszont jó. Az van egy ilyen. Ó, nagyon csúnya környék ez a jéges valami, nem tudom, hogy hívják. Fejeges, mert amúgy. Nem is. Az Ice Spikes, vagy mi a neve? Aha, No. igen. Nagyon csúnya. Ja. Én mindig, amikor ilyen kezdést kapok, hogy oda bele törlöm is a világot. Nem szeretem a izét. Tudod, ilyet kapok. De Na, nem tudok teleportálni. elég van jogot hozzá. Nem értem. Ezt én sem, pedig
úgy van kitalálva. Hát, ja. Akkor így nem sok értelme van, amúgy. Hát nem. Szerkeszteni tudom. Visszaállítás? Hát ja. Akkor Nem. Akkor sem. Hát, jó van akkor. akkor egy felesleges volt. Kész. Érdekes. Na. Az. Szóval, itt én azt néztem, hogy lehet ilyet csinálni. Ez micsoda? Aha. Ó. Tessék. Jó kis tetőt kapott. Na jó. Hol van? Arra sem. Hogy lehet ilyen nézőt csinálni? Ilyen? Ódik a virágmező. Hát. És tényleg. Hmm. Szedjél meg egy pár filmet amúgy. Itt van nálam a kettő mag. Az komoly. Nálam van 3. Hoztál izért? Vizset? Aha, de mindjárt hozok még. Ja, jó. Tessék. Király, és akkor... Jézusom. Brezin bogott a filmbe és megijedtem. Na, szóval. Mm. Kaja. Kaja. Mi van? Sicu. Alvás. Jó. Megtámadnak, azt meghalunk. Ja. Király. Na, szóval. Uh, Jó, kaptam egy. Akár még jó is lehet. Itt lesz a kis virágmezejük.
Van magod? Nem, de szedek. Hány óra van? Jézus, 2:30. Mi a fasz? Végezhetünk, ha akarod. Hát jó, hát én már holnap megyek. Azt mondja, Ja, jó. Mindjárt, várjál. szedtem maguk. Na jó. De is raktad? Hova? Ide. Oda dobtam neked. Ja? Az a 3-at? Hát ja, Kösz. de én szedtem. Na jó vagy. Ja, meg még itt van 2. Király. A 3 buszra mind kiégetem.